Sziasztok! Köszöntelek benneteket itt a Mi Kis Konyhánk YouTube csatornáján. A mai videóban, mint ahogy láthattátok a nyitóképernyőn, egy nagyon finom magyar ételt fogunk elkészíteni, egy csülköt fogunk sütni, méghozzá péknémódra fogjuk megcsinálni, tehát egy csülök péknémódra lesz ma a menü. Ugye ezt is lehet többféleképpen csinálni, van, aki például a csülköt nem főzi elő, mi most elő fogjuk főzni. Nagyobb ha megfőtt a csülök, rátehetjük majd a burgonyáidra csontosan is, de van, aki leszokta fejteni a megfőtt húst a csontról, és akkor azt nagyobb kockákra felvágja, és akkor úgy teszi rá. Mi most egybe fogjuk. Igaz, bevallom őszintén, hogy vettem még egy bőr nélküli csülköt is, de mondom, elég lesz az egy csülök, ez körülbelül 2 kg, elég lesz ez a 1,5 kg burgonyához. Na, akkor nézzük, hogy mi kell ehhez a finom kis ételhez. Most csak az első fázis mutatjuk meg, ami előtt a csülköt betesszük vízbe, fazékba, és mutatjuk, milyen fűszereket teszünk hozzá, és utána elkezdjük szépen főzni. Mindjárt jövünk vissza, csak megmutatjuk, hogy mi kell hozzá. Miután megismertük a hozzávalókat, neki is állhatunk neki készülni a csülöknek az előfőzéséhez. Ugye láthattátok, hogy nem használunk fel nagyon sok alapanyagot ehhez, ugye itt van egy 2 kg csülkünk körülbelül, és akkor teszünk bele 2 fej vöröshagymát, és azokat se vágjuk nagyon fel, ketté vágjuk majd azt is ketté, tehát úgymond negyedeljük a hagymát, azt betesszük a főzővízbe, ez az 5-6 geresz fokhagymával együtt, illetve használunk sót, szemesborsot, én teszek bele egész köményt is, persze ez elhanyagolhat, aki nem szereti, az ne tegyen bele, illetve 5-6 babérlevelet. És akkor úgy kezdjük el főzni, mint például egy húsleves, mikor a húst beletesszük, hogy előbb felforraljuk, és mikor már elkezd forni, akkor visszavesszük, nagyon alacsony hőfokozattal, villanytűzhelyet használunk, 9-es fokozata a maximum, és olyan 1,5-2-es fokozaton fedő alatt 1,5 órát főzzük. Ugye most nem kell az, hogy lesül vagy lefőjön teljesen a hús a csontról, maradjon rajta, ne lehessen leszedni róla, de azért legyen egy puhasága a húsnak. Na, akkor oda tesszük főni, és akkor jövünk utána vissza. Na, akkor oda tettük a csülköt hideg vízbe főni egy kicsit, ugye beletettük a hagymát, fokhagymát, babérlevelet, só, bors, kömény, ezután megvárjuk, még elkezd forni, utána visszavesszük a fokozatot, vagy visszavesszük a lángot, aki gáztűzhelyet használ, és utána lefedjük, és akkor 1,5 órán át nagyon alacsony fokozaton szépen lassan főzzük, mintha egy kocsonyát vagy egy húslevet csinálnánk, csak hát ugye nem több óra hosszáig, ez a 1,5 óra, ez bőven elég lesz, nem fog lejönni a hús a csonttól, egybe marad, és ideális lesz a sütéshez. Még ez a 1,5 óra el fog majd telni, addig megcsináljuk a burgonyát, előkészülünk, de utána mondom a többit, majd jövünk vissza, mindjárt lefedjük, és akkor jövünk vissza utána. Akkor láthattátok, hogy oda tettük a csülköt főni fedő alatt 1,5 órára. Ez idő bőven elegendő arra, hogy előkészüljünk a burgonyággyal. Ugye ez a burgonya egy hagymás, fokhagymás, jó fűszeres burgonyágy lesz, amihez megolvasztott sertészsírt fogunk adni, vagy aki éppen nem szerette a sertészsírt, használ például olajat is. Tehát nem kötelező zsírral dolgozni, de azért nagyon finom ízt tud neki visszaadni. Na, akkor ide már ki is pakoltuk mindent, mutatjuk is, hogy mi kell hozzá, és akkor utána mutatjuk is, hogy mit hogyan csináljunk, meg el is mondjuk persze.
Láthattátok, hogy mi kell ez a burgonyágyhoz. Kitérve egy kicsit a fűszerekre, az emberi fantázia szab neki határt. Ugye itt most sót, őröltborsot, illetve kakukkfüvet és távkonyt fogunk felhasználni. De lehet majoranna, rozmarin, petrezselyemzöld, ki mit szeretne, nagyon sok fűszert fel lehet használni. Mi most így az alapabbakat beletesszük, de mondom, aki szeretne, az nyugodtan bármit rátehet. Úgy fog kinézni, hogy meghámozzuk a burgonyát, nagyobb cikkekre vágjuk, utána egy keverőtálba összekeverjük ezzel a megolvasztott sertészsírral, a fűszerekkel, hagymával, hagymát se kell apróra vágni, azt is elég úgy, ahogy például a csülöknek a főzővízénél, hogy negyedeltük a hagymát, és utána ugye lebomlik magát, már nem lebomlik, hanem szétesik magától, és utána hozzáadjuk még a fokhagymát, és azt viszont félbe lehet vágni, vagy akár negyedbe, és akkor ezt összekeverjük a keverőtálba. És majd ha kész lesz a csülök, akkor tepsibe teszünk mindent, és mehet be a sütőbe, de majd mondjuk utána a többit. Ott még lehet olyat csinálni, amit fogunk is, hogy majd sörrel egy kicsit kenegetni. De majd ha eljön az ideje, majd visszatérünk rá, hogy ott készítsük el a burgonyágyat, és utána jelentkezünk. Na, akkor összekevertük a burgonyágyhoz a hozzávalókat, nagyon jó illata van. Én az előbb megkóstoltam, de még most is megkóstolok egy kis hagymát. Igaz, elég zsíros, de olyan az íze, mint amikor szalonnasütésen vagyunk, és ugye a hagymás kenyére csepegtetjük rá a zsírt a sült szalonnából. Nagyon finom, jó élénk fűszerezésű. Egy kis zsírt meghagytunk azért, hogyha majd össze lesz állítva a burgonyágy, rátesszük a csülköt, és a csülköt először majd bezsírozzuk. Bezsírozzuk, és utána betesszük a tepsibe 140 fokra, vagyis a sütőbe, betesszük a sütőbe 140 fokra, de csak azért 140 fokra, mivel nem használunk fóliát, hogy a krumplit újjon meg. Viszont aki fóliát használ, nyugodtan mehet be 180-190 fokra. De mutatni fogjuk onnan is a lépéseket, tehát ezt a zsírt csak azért tettem ide, azért hagytam meg, hogy ezzel majd bekenjük a csülköt. Utána, majd mikor 140 fokon sütöttük, eltelt egy óra hossza, utána sörrel fogjuk majd kenegetni. Na, de ne beszéljek ennyit, kedves egészségetekre, köszönjük, hogy most is minket néztek, és akkor csináljuk meg ezt a finom kis csülökpéknémóra ételt. Eltelt a másfél óra, kivettük a csülköt a főzővízből, és akkor ezután már csak annyi a dolgunk, hogy fogunk egy tepsit, a krumpliágyhoz a cuccokat még egyszer összekavarjuk, beletesszük a tepsibe, és akkor erre rátesszük a csülköt, és ha rajta van a csülök, utána bekenjük egy kis zsírral, ahogy már említettem, ugye ezt azért hagytam meg, ezt a kis olvasztott zsírt, bekenjük egy kis zsírral, és utána 140 fokon 1 óra hosszára betesszük a sütőbe. Nem kell lefedni semmivel, hanem csak úgy simán betoljuk, és akkor 1 óra hossza múlva jövünk vissza. Utána mondjuk a további lépést, de utána nem kell sok, csak egy kicsit sörrel megkenjük, utána 10 percenként visszatoljuk, megkenjük, visszatoljuk, és akkor kész is eszünk az ételünkkel. Na, akkor összeállítjuk, és akkor tesszük be 140 fokra 1 óra hosszára sütőbe.
betettük a csülköt a burgonyágyon a sütőbe, 140 fokon, 1 óra hosszára, 60 percre. Azt elfelejtettem mondani, hogy a levet, amiben a csülök megfőtt, azt ne dobjátok ki, hanem inkább fagyasztátok le, és akkor később jó lesz akár egy bableveshez, vagy bármilyen leveshez, amihez alaplé kell. Én is holnap csinálok, nem tudom még milyen leves, valószínűleg egy májgombóc leves, de az is tökéletes lesz. És nagyon finom ízt fog neki adni. És most elkövettem egy olyan hibát, ugye mondtam, hogy sörre lesz kenegetve majd a csülök, tehát még van 1 óra hosszánk, és már csak 50 valány perc, és ez idő alatt a sör nehogy megromoljon, akkor inkább ezt megiszom, és akkor majd egy másikkal jövünk vissza, és majd azzal kenekedjük. Az eddig feliratkozóinknak köszönjük a bizalmat, hogy minket néznek, aki még nem tett, iratkozzon fel, és értesítést fog kapni. És van egy olyan hírünk, hogy most már TikTokon is elérhetőek vagyunk. Eddig valamiért nem mentünk arra a platformra, de csak annyit mondták neki, hogy TikTok, mindenki azt nyomja, meg úgy tudom, hogy a TikTok meg a YouTube az valami kapcsolatban áll egymással, bár nem nagyon értek hozzá, de ilyeneket hallottam. Ha ott is megjelenünk, ha van kedvetek, ott is kövessetek be, ide is iratkozzatok fel, és akkor kapni fogtok értesítést, hogyha valami finomságot újra felteszünk. Na, kedves egészségetekre! Eltelt az 1 óra hossza, 140 fokon sült eddig az ételünk. Ezután most már feltekerjük 190 fokra, és akkor 10 percenként, körülbelül 10 percenként kicsit sörrel meglocsolgatni, vagy hát is bekenni. Igazából úgy, ahogy a zsírrel is bekentük, úgy a sörrel is be fogjuk kenni. És amikor elér a kívánt szint, kívánt állagot, akkor kész is leszünk az ételünkkel. Utána már csak tálalni kell, bár mondjuk most pont nem fogunk tálalni, nem így egybe tepsiben megmutatjuk az egészet, és akkor majd később elfogyasztjuk. Na akkor locsjuk meg egy kicsit sörrel. Elkészült ez a finom étel, mindenkinek nagyon jó étvágyat kívánunk hozzá. Ugye láthattátok, hogy ez nem egy olyan étel, ami pikpak pillanatok alatt kész van, hanem azért elég időigényes, mivel ugye a csülköt előfőztük, az körülbelül másfél óra volt, aztán utána összeállítottuk, burgonyágra rátettük a csülköt tepsibe, utána betettük a sütőbe 140 fokra, az plusz még 1 óra hossza volt. Amikor eltelt ez az 1 óra hossza, akkor elkezdtük sörrel locsolni minden 10 percben, és ezt kb. 5-6-szor megcsináltuk, tehát ami megint azt mondta, hogy olyan 50-60 perc volt. Tehát minden együtt körülbelül egy jó 4 óra hossza kell ennek az ételnek, de viszont nem fogtok benne csalódni, mert annál finomabb ízek jönnek vissza. Nagyon jól be lett fűszerezve, az olvasztott zsír, a sör, a fűszerek nagyon-nagyon megdobják ezt a finom kis ételt. Ha tetszett a videó, akkor egy feliratkozást megköszönünk, illetve egy megosztás és egy lájkot, illetve kövessetek be minket Facebookon és Instagramon is, és most már TikTokon is megtaláltok minket. Találkozunk legközelebb, akkor is hozunk nektek valami finomságot, de addig is vigyázzatok magatokra és minden jót. Sziasztok!